Hali, üdv újra a PopJobben, itt a Wonder Woman héten, amikor is felkészülünk a mozifilmre úgy, hogy áttekintjük a csodanő történelmét, ami nagyon-nagyon sok izgalmas történetben és kalandban és feldolgozásban és minden egyébben gazdag, hiszen történelme 76 évre nyúlik vissza. Ha készen állsz, akkor lássuk, hogy mi történt Wonder Woman-nel az 1980-as éveket követően a médiában. PopCse! Wonder Woman 2011, a Benemerden Pilot. Hol is hagytuk abba tegnap? Megvan, igen, ha jól emlékszem, épp a 80-as évekbe kanyarodtunk volna, amikor is lejárt az adásidő. Nos, a 80-as évek nem épp a legizgalmasabb terep Wonder Woman-t illetőleg, ugyanis leszámítva néhány apró megjelenést, mint például a Muppet Show-n, igazából nem nagyon történt semmi izgalmas dolog vele, viszont az az epizódja a Muppet Show-nak szerintem minden pénzt megér. Először is azért, mert Miss Sophie beöltözik Csoda Malacnak, másrészt pedig Linda Carter is benne van az epizódban, arról nem is beszélve, hogy minden Muppetnek van valami szuperhősös kötődése. 1982-ben következett egy újabb hangos könyv, amely a Cheetah of the Proud címre hallgatott. Majd pedig 1988-ban Wonder Woman felbukkant az akkori Superman animációs sorozatban. Akár hiszed, akár nem, a Warner Brothers már a 90-es évek óta álmodozik egy egész estés csodanő filmről, ugyanakkor eddig tulajdonképpen mindig saját maguk alól rúgták ki a talajt. Az a hírjája, hogy nem kevesebb, mint 7 forgatókönyvet készítettek el az elmúlt 25 évben, viszont egyikből se lett semmi, ráadásul olyan neves színésztők versenyezhettek volna a szerepért, mint Jennifer Aniston, vagy éppen Sandra Bullock, aki tulajdonképpen alá is írt a produkcióhoz, hogyha jól emlékszem, viszont azért szállt ki belőle idővel, mert nem akarta viselni az ikonikus ruhát. Pedig a rendezést 1996-ban Ivan Reitman vállalta be. 1993-ban a Mattel pörgött nagyon csodanőre, ugyanis szerettek volna vadonatúj játékokat gyártani hozzá, amelyet megtámogattak volna egy animációs sorozattal, amely Wonder Woman and the Star Riders címre hallgatott volna, ugyanakkor ebből a produkcióból se lett semmi, leszámítva néhány storyboardot. A Star Riders egyébként 4 nagyon vagány csaj, akik uralják a természetet, és Wonder Woman-nel együtt igyekeznek megmenteni a világot. A dolog pikantériája, hogy ezek a karakterek úgy lettek volna megtervezve, hogy feszegessék a nemek közti sztereotípiákat. A következő állomás 1997, amikor is a Warner Brothers összeállt Deborah Joy Levine-nal, az akkori Lois és Clark alkotójával, akit felkértek arra, hogy készítsen egy vadonatúj Wonder Woman TV sorozatot. Levány verziójában a csodanő a UCLA görög történelem oktatója lett volna, akinek egyszerre kellett volna megküzdeni a szuperhős léttel, és mellette pedig a hétköznapi emberi léttel is. Ugyanakkor érdekes belegondolni abba, hogy ez a projekt azért hiúsult meg, mert nem találtak egy olyan színésznőt, aki képes lett volna Linda Carter-i magasságokba repíteni a karaktert. A dolgok az ezredfordulót követően kezdtek el jól alakulni a csodanő számára, ugyanis része lett az igazságligája animációs sorozatnak, amelynek egyik oszlopos tagja volt éveken keresztül. Majd pedig 2004-ben jött egy rajongók által készített film, amikor is megmondták azt, hogy a Warner Brothers egyszerűen nem képes összehozni ezt a filmet, pedig az ég egyet a világon mindenki vágyott arra, hogy ez a mozi megszülessen. Így született meg a Wonder Woman Battle of Justice című film, amelyet 2006-ban egy folytatás követett, mely a Wonder Woman Balance of Power címre hallgatott, és ha minden igaz, YouTube-on még fel is lelhető. A következő állomás ez a két rajongói film közé esik, ekkori bérelte fel ugyanis Josh Whedon a Buffy megalkotóját, a Warner Brothers arra, hogy elkészítsen egy egész estés filmet. Whedon elmondása szerint az egyetlen probléma a projekttel az volt, hogy ő és a Warner soha nem voltak ugyanazon a napon, és pontosan ezek a dolgok miatt úgy érezte, hogy ő csak az idejét vesztegeti ezzel a projekttel. Mi tagadás, a Warner nem könnyítette meg a Serenity-t épp befejező rendezőnek a legújabb munkáját, ugyanis halványilag dúsztjuk sem volt arról, hogy milyen filmet is szeretnének készíteni. Ugyanakkor pár évvel később megvettek egy olyan scriptet, amely egy második világháborús történetet mesélt volna el. Viszont ami probléma volt ezzel a tervvel az az, hogy Joel Silver producer soha nem akarta megcsinálni, ugyanis nem szeretett volna egy második világháború idején játszódó csodanő történetet elmesélni. Helyette ő valami egészen másra vágyott, viszont nagyon-nagyon tetszettek neki az ötletek, amelyeket a film felhasznált. 2007-ben a dolgok elkezdtek felpörögni, a Warner Brothers elhatározta ugyanis, hogy elkészítik az első igazságligája filmet, amely nagyon-nagyon úgy tűnt, hogy elég jó úton halad a megvalósulás felé, egészen addig, amíg a Warner fejesei
meggondolták magukat. Ebben a verzióban Megan Gale formálta volna meg a nemes Amazont, és George Miller rendezte volna a produkciót. Viszont a stúdió nagyon hamar elküldte pihenőre ezt a projektet, mert rájöttek arra, hogy ők igazából azt szeretnék, hogyha minden négy szuperhős megkapná saját felvezető filmét, azaz az igazságügyi film jó hosszú időre meghiúsult. Miller még 2008. decemberében hagyta ott a produkciót, és a Warner Bros. Pedig 2010-ben döntötte el, hogy ebből bizony nem lesz film. 2009-ben megkaptuk szerintem minden idők legtökéletesebb feldolgozását a Csodanőt illetőleg. Ebben a nemrégiben újra megjelent animációs filmben megismerhetjük az eredet történetét a Csodanőnek, ráadásul a Csodanő címre hallgató animációs film egészen elképesztő dolgokat is véghez vitt, arról nem is beszélve, hogy a fő ellensége ebben a történetben Ares volt, Carrie Russell és Nathan Fillion szólaltatták meg a két főszereplőt, és erről a filmről majd hamarosan ódákat fogunk zengeni. 2011-ben ismét elhíresztelődött, hogy elkészülhet egy Flash és egy igazságligája film, ugyanis a Warner Brothersnek ilyen irányú tervei is vannak, persze ezek közül egyik sem valósult meg, legalábbis nem úgy, ahogy akkoriban ezt elképzelték. 2010-ben a Warner Brothers összeállt DVD Caldivel, akinek olyan teljes női főszereplőkkel megáldott sorozatokat köszönhetünk, mint az Ally McBeal, ami egyébként a jogi sorozatok egyik adóásza is, arról nem is beszélve, hogy rendkívül erős női karakter áll a főszerepben, éppen ezért mind a mai napig kultikus kedvencként emlegetjük ezt a szériát. Ha van egy ilyen készítőd, akkor szerintem nincs okod a pánikra. Aztán, ahogy haladt a produkció egyre inkább és egyre közelebb kerültünk a megvalósításhoz, míg nem az NBC berendelte a pilotot, nos, egyre több aggasztó jel derült ki. Főleg azok után, hogy megláttuk az első képet a Wonder Womanről, akit az akkoriban még leginkább eléggé a gyönyörű külseje miatt használt, de amúgy színészileg rendkívül sokat fejlődött Adrienne Palicki formált meg, aki egyébként felbukkant a Smallville 1 epizódjában, és arról nem is beszélve, hogy a Mercy Rev című Aquaman-es CW pilotban is elég fontos szerepet kapott. Szóval adott Adrienne Palicki, akit én iszonyatosan imádtam a 2000-es évek elején óta, amit ő filmezik, de őt mindig is a külseje miatt használták mindenféle szerepben. Egészen addig a pillanatig így volt ez, amíg be nem castingolták a Friday Night Light című sorozatban, ahol is bebizonyította azt, hogy ő több mint egy egyszerű szupermodell, neki igenis van tehetsége és képessége a színészethez is. Éppen ezért én úgy voltam vele ezen a ponton 2011-ben, hogy nem érdekel, hogy milyen lesz ez a sorozat, vele bármit képes vagyok megnézni. Nos, szerintem azt mindannyian nagyon jól tudjuk, hogy az NBC nem rendelte be a sorozatot annak idején, amit azzal indokoltak, hogy nem igazán fért be a műsor struktúrájukba. Egy olyan csatornának a kínálatáról beszéltünk akkoriban, amin épp a kéket hősök futott már nagyon-nagyon régóta, viszont még a szuperhős boom előtt voltunk, szóval valahol érthető is a dolog, valahol viszont nem. Viszont az alaptörténetet illetően szerintem az ég égető világon semmi nem működött David E. Kelly ötletéből, aki nagyon-nagyon szerette volna megvalósítani Levi-nak azon elképzeléseit, mely szerint adott nekünk Diana, mint a hős Amazon, aki az emberiség védelmezője, és mellette egyensúlyoznia kell az életével, ahol egyébként cégvezető, a Themyscira nevezeti céget vezeti, ahol mindenféle Wonder Woman-es ajándéktárgyakat készítenek, és... tulajdonképpen szerintem nem is érdemes ennél jobban belemélni a történetébe. Tulajdonképpen ezzel a be nem rendelt pilottal megtört a Wonder Woman-átok, ugyanis azóta folyamatosan az animációs igazságigája filmek egyik kult szereplője a Csodanő. Ráadásul 2016-ban megtörtént az, amiről mi soha nem hittünk volna, hogy valaha is bekövetkezik, ez pedig az, hogy életében először megjelent a nagy vásznon a Batman Superman ellen című filmben, idén június 1-én pedig mozikba kerül az első egész estés saját szóló filmje. Hú, de várom már! Nos, valahogy így nézett ki a Csodanő története az 1950-es éveket követően egészen napjainkig. Mint ahogy láthatjátok, elég sok volt a bookfans, de Diana mindig talpra esett, és mindig felkelt, és mindig erősebben, és motiváltabban tért vissza, mint előtte bármikor. Ami pedig a folytatást illeti, gyere vissza holnap, és ugyanis Jill Thompson tavalyi nagy sikerű grafikus novellájáról lesz szó, amelyben rettentően izgalmas eredet történetet kap a figura, amely vagy megbotránkoztat, vagy azonnal vele szeretsz. Tartsatok velem holnap is, addig is popkultúrában gazdag hetet kívánok!